Stimați invitați, mă bucur foarte mult că onorați într-un număr atât de mare debutul Festivalului Zilei Culturii Maghiare la Cluj, pe care Muzeul de Artă are onoarea să-l găzduiască începând de astăzi în spațiile noastre de expoziție. Încă de la prima ediție, Muzeul de Artă a fost partener al festivalului și de atunci, cum știți foarte bine, amploarea festivalului continuă să crească și de fiecare dată Muzeul de Artă a fost parte din acest festival. Mă bucur foarte mult că de data aceasta, la Muzeul de Artă vor avea loc două evenimente. Expoziția pe care o deschidem acum și expoziția care se deschide mâine, la aceeași oră, la ora 17, cu fotografii ale agenției de presă RTI. Dar să ne întoarcem la evenimentul de astăzi. Este un eveniment așteptat de noi, pentru că îl avem ca oaspete pe pictorul Kadar Tibor, un artist care s-a format la Cluj, în învățământul universitar clujan, și apoi a fost cadru didactic la Liceul de Artă din orașul nostru. Și am avut bucuria și șansa să-l am ca profesor în învățământul mediu. De aceea este cu atât mai mult un eveniment important și pentru mine personal, fiind deosebit de bucuros să fim gazdă a acestei expoziții. Această expoziție s-a realizat cu ajutorul Consulatului Ungariei la Cluj-Napoca și vreau să mulțumesc aici domnului consul Nordu Ianuș pentru sprijinul pe care îl acordă acestui eveniment și de altfel pentru excelenta colaborare pe care am avut-o cu domnia sa de-a lungul acestor ani în care s-a aflat în fruntea Consulatului Ungariei la Cluj. Acestea fiind spuse, e doar un cuvânt de introducere. Am să invit pe domnul Cantor Lajos să ne spună câteva cuvinte în deschiderea acestei expoziții. Tisztelt hallgatóság! A idei Kolozsvári Magyar Napok nulladik napján, de tulajdonképpen az első rendezvényén azt gondolom, hogy indokolt feltenni a kérdést, hogy lehet-e a világunk változását egy festészeti kiállítás anyagán a kiállított képekkel lemérni. A válaszadásban bizonyára segít, ha az ember magát a kiállító művész több évtizede ismeri, netán régebbi távlatait is megnyitotta, írásban is próbálta megközelíteni, értelmezni alkotásait. Kadar Tibor itt és most a Bánffy palotában látható munkáit mégis csak ebben az egyszeri, jelenkori összefüggésben szeretném a magam számára megfejteni, persze abban a reményben, hogy ezekkel a szavakkal, gondolatokkal mások érdeklődését is fölkeltem, nem utolsó sorban azokét, akik a színes, pompás kalotaszeget megörökítő képeit kedvelték, vagy éppen vásárolták meg korábbi kolozsvári éveiben, és azóta, amikor veszprémi műhelyéből vagy a zsoboki táborból érkezik haza. Természetesen változik, túl gyorsan is változik a világ körülöttünk, de bennünk is. Változik természetesen a technika, az anyag feldolgozása, a kézzelfogható matéria és a virtualitás viszonya, ennek folytán pedig az alkotás, az alkotói munka értelmezése. A nagy kérdés viszont a technikával együtt vajon változik a lélek? Változik a tájhoz, a szülőföldhöz, az emberhez való viszony? Vagy csupán azok változnak, úgymond lélekben, akiknek fontosabb az éppen aktuális divathoz igazodni, mintsem az örökül kapott, letagadhatatlan értékekhez. Nem öncélúan filozofálgatok, hanem Kadar Tibor kis és nagyméretű festményeit, új grafikáit igyekszem elhelyezni tudatunkban. A figurativitás hagyományait folytató, azokat megújítani akaró munkáit és a tőlük úgymond elrugaszkodó kompozíciókat, konstruktív képeket, fény- és színjátékokat.
azon töprengek, hogy az itt is jelenlévő, szigorú tekintetű, a bolondozást sosem tűrő Kós Károly mit szólna ahhoz, ami az ő kitűnő portréjától jobbra és balra, meg szemben sorakozik a múzeum falain. Ebbe a játékba nyilván nem menjünk bele. Azt viszont megkockáztatom kijelenteni, hogy Károly bácsinak nem volna oka szemöldöke összevonására. Kádár Tibor ugyanis lélekben nem változott, csak, és ez a csak szerintem a legtöbbet jelenti, erősödött. Festőnk, grafikusunk, ha 100 kilométerekben számolva távolabb is él ma, nem távolodott el a szülőföldtől. Elmondhatjuk, egyre többet érez meg, egyre többet fog fel a lényegből, tér és idő összefüggéséből. Tágulnak a körök, és ezt a gazdagodást sokféle eszközzel valósítja meg. A kiállítást uraló hatalmas táblaképén, ha nem volna önellentmondás, inkább freskónak mondanám, a legendák, a mitoszok világába visz vissza, színes fantáziával, figurákat és konfiguralitást keverve, pirosaktól az aranyig elmerészkedve, ám az apró, kékes-fehéres tollú madár hangsúlyosan figyelmeztet az arányokra. Miniatúri kalotaszegi szárnyas oltára, a pogány oltár nevezhető a másik végletnek, pedig tulajdonképpen ugyanabba a, bár közelebbi, népi történelmi hangulatba kalauzol. Mégis mekkora a távolság, a falakon mérvez néhány 10 centi, a gyimesi csángó tájat vigyázó Kosig és a fahidon gondolkodó Szamárig. Beszélhetnénk arról a klézsei csángó lánynak a portréjáról is, amelyet két változatban festett meg, az egyiket úgy, ahogy azt hagyományosan el lehetett képzelni, és úgy, ahogy maga számára is feladatot adva, és egyúttal tanítható módon ezt absztrahát formában is megjeleníti. E motivumok, eszközök mellett a másik, nem kevésbé hiteles ihletforrása Kádár Tibornak az úgymond magas kultúra, a minőségi magyar irodalom. Most éppen a Szimbád téma foglalkoztatja. Van, ahol Krudi halhatatlan hősét a színész király Ladinovics Zoltánban láttatja, és van itt olyan izgalmas kompozíciója, amelyen több vágtató ló, maga a vágtatás jeleníti az időt. És egy másik, szintén még alakulóban lévő sorozat, a Dzsida Jenő költői életművére alapozó, ugyancsak lírai grafikai lapok, a néhol ezüsttel, néhol barnával kiegészülő finom rajzok. Bogdán Zsolt előadásában néhány Dzsida verset fogunk majd hallani. A barna és az ezüst, a fontos szürkék, kékek és zöldek az egymásba átjátszók mellett valójában erről kellene szólnom, ha tanulmányt írnék, a lehetségesnek tartanám a színeket szavakká formálni. Ez Dzsidának sikerült. Azt gondolom, itt teljesedik ki Kádár Tibor művészete. A biológusnak tanult költő Géczy János emelte ki egyik méltatásában Kádár újabb fiktúrájának két meghatározó színét. Az ezüst természetesen a nemességet, nem a született rangot, hanem a lelki-szellemi emelkedettséget, akár a táj fennköltségét, monumentalitását hangsúlyozza. A barna, Géczy parasztbarnát mond, a valóság súlyát érzékelteti, vagy éppen a tragikumot. Ha lehetne, ha szabadna egy ilyen rangos, minőségileg kiegyensúlyozott kiállítás képei közt sorrendet felállítani, nyilván csak szubjektív alapon tehető ez, én a földoltás sorozat merész, tájat, anyagot, embert összeötvöző, Vukovár legújabb kori emlékétől sem idegen, erdélyi struktúrájára, kiemelten pedig a földoltár 2 barnára szavaznék. Meggyőződésem, hogy ez a munka, ez az alkotás a világ bármelyik jobb képtárában megállná a helyét. Annyira tömör és egyszerű,
egyszerű, sőt mondanám egyszerű, hogy nem mernék vállalkozni az elemzés felett. De azt látom, hogy Kós Károly tekintete mindegyre erre a képre tér vissza. Tegyék ezt önök is! Invitați-ne să spuneți câteva cuvinte despre experiența sa, domnul Magda János, consulul Gályi de la Kostámborban. Üdvözlöm az egybeküldteket, napot kívánok, ebben a melegben látom, mindenki legyezi magát, érdemes volt idejönni. Én tényleg nem úgy érkeztem erre a kiállításra, mint aki üdvözlő beszédet kellene mondjam, de hát engedtem az erőszaknak, a gyengéd erőszaknak, és mégis szeretnék akkor néhány gondolatot megosztani önökkel. Az első az a Szépművészeti Múzeumot illeti, és igazgatóját, akivel az elmúlt 2 évben nagyon jól együttműködtünk. Ugye itt volt a torma kiállításunk pontosan tavaly ilyenkor, az egy nagy siker volt. Az igazgató nyitottnak mutatkozott a kezdeményezésünk iránt, és én azt kívánom, hogy a jövőben is hasonlóan nyitott legyen a főkonzulátusról vagy a magyar közösség részéről érkező kezdeményezésekkel. De úgy látom, hogy ezzel nem lesz gond. Sundoner director pentru toată cooperarea cea mai bună în ultimii 2 ani și chiar vă rog ca în perioada următoare, în anii ce vin, să fiți tot așa de deschis pentru comunitatea maghiară, cum ați fost și până acum. A másik gondolatom az természetesen ehhez a kiállításhoz kapcsolódik. A főkonzulátus nagy örömmel mondott igent annak a felkérésnek, hogy segítsünk elhozni Kádár Tibor festményeit Veszprémből. Elhoztuk, semmi probléma, tehát besegítettünk mindenbe, amit lehet. Ebben az esetben ezzel tudtuk, hogy elhoztuk ide a festményeit, ez is egy nagy segítség egy művész számára, és hát a művész úr tényleg nagyon hálás is volt. A másik ugye az a visszatérés, meg az elmenés. Tehát én most beszélem, csak most beszéltem a művész úrral, és hát mondta, hogy 45 évig ért Kolozsváron, és visszatért ide. És vajon miért tért pont Kolozsvárra vissza? Tehát van mindig az emberben valami, ami visszahúzza azok közé, az emberek közé, ahol született. És Lám Kádár Tibor is ilyen, hogy Kolozsvárra jön, a kolozsvári magyar napok alkalmával, nem akármikor, nem akármilyen művekkel, hisz ő itt van otthon. Egy kicsit én is így voltam ezzel a dologgal, hogy húzzak egy párhuzamot, hogy amikor kaptam egy lehetőséget, egy felkérést, hogy hazajöjjek, akkor tényleg én is hazajöttem, és megmutattam magam, és próbáltam a közösségért tenni, ugyanúgy, ahogy a művész úr is tesz. És nyilván számára is fájdalmas lesz, amikor véget ér ez az itt lét, véget ér a kiállítás, ismét hazamenni. Egy kicsit úgy érzem én is, hogy egy párhuzamot kell ebben is vonnom, ha majd elmegyek innen nem sokára, akkor ugyanolyan fájdalmas lesz megválni azoktól az emberektől, attól a közösségtől, ahol az ember olyan jól érezte magát, és ahol lelkileg kötődik. Én valójában ennyit szeretném volna mondani, én kívánom a művész úrnak, hogy még nagyon sok ideig még alkosson a saját maga kedvéért, de természetesen az egész magyar nemzetet gazdagítsa műveivel, és hát minél többször láthassuk viszont itthon Kolozsváron. Köszönöm szépen meghallgatást! Așa s-a invitat acum să ne spunem câteva cuvinte pe cel care a fost inițiatorul și organizatorul tuturor edițiilor de până acum ale festivalului Zilul Culturii Maghiare la Cluj, pe domnul Balázs Gherie. Jó estét, jó napot kívánok! Mindig kezdődik a probléma, amikor én leülök a mikrofon elé. Vă mulțumesc foarte mult, domnul director. Nem készültem, és nem is szerettem volna beszélni, de hogyha már ez a megtiszteltetés érte, hadd mondjam el, hogy mekkora örömmel töltem nem csak engem, hanem a szervezőtársainkat. Az, hogy 5. alkalommal állhatunk itt, 5. alkalommal gyűlölhetünk össze itt együtt a kolozsvári magyar napok keretében, és külön érték és külön üzenete van annak, hogy ismét, illetve megint egy Kolozsvárra elszármazó nagyszerű képzőművész kiállítással megnyithatjuk meg a 0. napon a kolozsvári magyar napok
üzenetértéke van annak, hogy Kádár Tibor hazajött, mint ahogy üzenetértéke van, és célja is a kolozsvári magyar napoknak, hogy évente egy alkalommal összegyűjtse mindannyiunkat, akik elmentek, hogy hazajöjjenek, akik itthon vannak, azok egy kimozduljanak a házaikból. Köszönjük szépen, hogy eljöttek. Domnul director ne-ați primit și putem să fim aici în Muzeul de Artă din Cluj. Mindenkinek jó szórakozást, tartalmas egy hetet kívánok! Cei care ați reușit să vedeți expoziția, probabil că ați observat în parcursul expozițional lucrări de pictură, la un moment dat fac loc unor lucrări de grafică care ilustrează creația unui foarte interesant poet clujan, dispărut prematur, în perioada interbelică, Cidă Vianu. Aceste poezii se vor bucura în continuare de o prezentare care nu este una oarecare, vine din partea uneia dintre cei mai importanți actori din România contemporană. Este un